Megnyalom a bukszádat. Nagyon örülnék, hogy anyám nem ölt volna meg, mert akkor szárba kinyalhatnám magam, és nem mutathatnám ugyanúgy nektek. De nem tudom megmutatni, mert megölt például Cubás Bill. De egyébként esküszöm neked befizetnétek Hundertprozentben. Hülye vagy. Én állva ki tudtam, én így megmondom neked, hogy én lemegyek, és lemegyek hitba úgy, hogy a kezem itt van, a fejem meg itt van. Most már, nem tudom, esküszöm neked. Próbáld meg hát a fejes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 éven nem tudtam Jó, most elkezdett. most megpróbálom. 8 után melyik? De nem tudom, a csak a 9 évben. 15 egy. Esküszöm neked, lemegyek állom, de ide le tudom berakni, rakom ide, és azt nekem szégyen, figyelj. Halkasz, nem csinálja. Ó, ezt nem én ütöttem be. Bazd meg.